Tisztelt Szent István Baksa! Tisztelt Magyarország! Tisztelt a világon élő összes ember! És tisztelt pszichiátria! Ez a világgyógyító projekt 100%-ban pontos, áttörő adása. A műsort vezeti Illési Péter, aki paranoid skizofrén. A műsorban lévő dolgokat megfejtette Illési Péter, még egyszer elmondva, aki paranoid skizofrén, és aki tudja a tudatalattiát használni, és a tudatalattival bármi megfejthető. Ma, hogy 100%-ban pontos áttörő adás, sikerült megfejtenem azt, hogy mi az, hogy agy. Vagy ha nem hallották le, sikerült megfejtenem azt, hogy mi az, hogy agy. És ezért a 100%-ban pontos áttörő adás. És ünneplőbe öltöztem önökhöz, felvettem öltönyömet, nyakkendőmet véletlenül sikerült leöntenem ezzel a zseniális kecskeméti paradicsomitalan, úgyhogy ezt le kellett vennem, hogy elnézést, tisztelt nézők elnézését kérdem, de megkóstoltam meg ezt a kecskeméti paradicsomitat, hihetetlenül finom, esküszöm, a kávé helyett átérek erre, mert zseniálisat alkottak az alkotói. Úgyhogy egészségükre. Vagyis mai adásomban elmondom néhány mondatban, hogy mi az, hogy agy. A másik dolog pedig, amit már említettem előző műsoromban valamelyikben, hogy mi az, hogy szerelem. De most a 100%-ban pontos levezetését mondom, az szerelemnek, szerelembeesésnek, párkapcsolatnak összefoglalva az egészet. És iszok még egy kis paradicsomlevet, mert ez tökéletes. Kecskeméti paradicsomital, semmi elbetűs nincs benne, és tök finom. Egészségükre. Vegyenek maguknak ki ezt. Én ezt mindjárt megiszom az összeset, de azért hagyok műsoradás közben. És mielőtt neki kezdenénk adásomnak, meghallgatjuk katona zenémet DJ Szervinszkitől és tisztelt Brockman úrtól a Club Rotation, de mivel hogy ez a mai adás a 100%-ban pontos áttörő adás, ma úgy döntöttem, hogy összesen DJ Szervinszkitől 2 darab zenét hallgatok meg, és a többi időt pedig önökhöz, tisztelt nézőkhöz beszélem. Mivel hogy ha már ez egy áttörő adás, akkor itt leszek végig önök előtt. És tisztelt nézőkkel megosztok mindent. Tisztelt nézőkkel megosztok mindent. De most kezdődjön tisztelt DJ Szervinszkitől és tisztelt DJ Brockmantól a Club Rotation, a katona zeném. Induljon! Egészségükre!
Paradicsom-lé, paradicsom-ital, mindenkinek ajánlom, Kecskemét. Ebből még inni kell, mert zseniális. Azért tartok ki a műsor végéig. Jelen. Stop rotation. Stop rotation. Én rágyújtom egy bagót. Na szóval, vagyis Illés Péter paranoid skizofrén, aki megfejtette, hogy mi az, hogy agy, és aki megfejtette a 100%-ban pontos szerelemverseny, szerelem, párkapcsolat, összevonva az egészet, pszichológiai megfogalmazását. És ha már párkapcsolat, szerelemversés, akkor olvasnék fel először a műsor elején egy verset. Eddigi műsoromnak az volt a lényeg, hogy mindig a végén árultam el a megoldást, most a műsor elején árulom el a megoldást mindenről. De először is szóljon Enikőhöz egy vers. Enikő, minden nap hozzád írom versemet, és ez boldogítja és keseríti lelkemet. De keseredésemben van néhány szó, ami fellelkesíti lelkemet. Lelkem gyenge, és nélküled erős. Te vagy számomra az, aki egyben skizofrénként a hallucináció általi és valóságbeli nő. Mert csak te lehet számomra az igazi nő. Illési Péter. Írt ezt a verset. Szóval, eddig adásaimnak az volt a lényege, hogy mindig a végén mondtam el a 100%-ban pontos megoldást. Mostani adásomnak az lesz a lényege, hogy az elején mondom el a 100%-ban pontos megoldást, és először az aggyal kezdem. Mikor kutattam a skizofréniát, itthon még zárt osztálybeli kezelésem előtt, belekezdtem egy haverommal, szólítsuk Jamesnek, nem mondom az igazi nevét, az államkutatásban, és abban maradt. De köze van a megfejtésemhez is az agyhoz. És akkor, nem tudom, önök tapasztaltak-e már ilyet, James mondta nekem, hogy egy haverjával álmodta ugyanazt. Csak annyi, hogy azt hiszem, egy kávézóban voltak, csak
haverral, egyik helyen ült, ő meg egy másik helyen ült, de ugyanazt álmodta. Ez hogyan lehetséges? Természetesen megvan rá válasz. És elszívom a szigimet, és közben mondom. És tudják jó, hogy mi a jó a pszichiátrián, hogyha az embernek van tolla, akkor kérhet papírt, és bármit meg tud fejteni. Például a tudatalattiával, ha működik. Nem hiszem, hogy rajtam kívül valakinek működne a tudatalattia, de mindegy. Ja, és ha elfogy a papír, vagy ha nem tudok adni papírt, én vittem be magammal könyveket, és Enikő feláldoztam a könyvet, és csak is az én kedvemért, meg a te kedvedért egy könyvlapra írtam a verseket. Meg azért néhány megfejtésemet is könyvlapra írtam, mivel nem volt papírom, muszáj voltam kitépni a könyvekből. Szóval az a jó, pszichiáter, adnak papírt, embernek van tolla, akkor bármit meg tud fejteni a tudatalattiával, ha működik. Szerintem Illési Péterem, vagyis magamon kívül senkinek nem működik a tudatalattia, de mindegy. Na most figyeljenek, tisztelt pszichiáterek! Leleplezem, hogyan működik a tudatalatti. Sok üzenetet kaptam SMS-ben néhány embertől, hogy mondja már el, hogy működik, meg Facebookon keresztül, hogy működik a tudatalatti. Na, mutatom, hogy mi kell hozzá. Na nézzék! Kell hozzá egy üres lap. Nézzék! Kell hozzá egy üres lap. Teljesen, az a lényeg, hogy teljesen üres legyen. Hogy miért legyen üres? Hogy lehessen ráírni. És akkor kell egy toll. Csak az a lényeg, hogy a toll az fogja. Most nézzük meg, hogy fogja a toll. Most így össze-vissza rajzolok rá, nézzék, fog a toll. És akkor, hogy sikerül nekem megfejteni a megfejtéseimet? A tudatalattimmal, de hogyan? Na most mondom. Az áldását neki. Paranoid skizofrénből. Elfelejtettem, hogyan működik a tudatalattim. Na ez hazugság volt. Mert senkinek nem árulom el, kivéve 2 darab női személynek, tisztelt Nagy Filomena doktornőnek és Enikőnek, senki másnak hogyan tudom használni a tudatalattimat, amivel bármit meg tudok fejteni. És most jöjjön az agy 100%-ban pontos megfejtése. Ja, és előbb mondtam, hogy az a jó pszichiáter, ha adnak egy papírt, meg az embernek van tolla, akkor bármit meg tud fejteni. Na, az a lényeg, hogy én ezt az átosztálybeli kezelésemkor fejtettem meg, hogy mi az, hogy agy. Ja, és akkor az előbb említettem, hogy a James Áll nevű haverom egyszer ugyanazt álmodta egy haverjával, csak annyi, egy kávézóban voltak, a haver egy másik helyen, ő meg megint a James, meg egy megint másik helyen. Szóval, és néhány mondatban sikerült összefoglalnom azt, hogy mi az, hogy agy. Mondom. Agy. Vagyis mondom, agy. 2 pont. Az agyunkkal gondolkodunk, ezáltal a gondolat körbeforog. Gondolatok formájában. Ami gondolattá formálvá, gondolkodóvá tesz minket. Ezáltal a gondolataink összekapcsolódnak. Ez a tudatnak a tudatos és a tudatalatti része, melyen üzenhetünk egymásnak gondolatainkon keresztül, vagyis álmainkon keresztül. Ez a 100%-ban pontos agynak a megfejtése. És tisztelt James, ha nézd a videómat, nézd meg ezt is. Így tudtad ugyanazt álmodni a haveroddal, vagyis ezt még egyszer elmondom, mert ha ezt sikerült megfejtenem, akkor már minden. Na, vagyis ezt elmondom még egyszer. Vagyis agy 2 pont.
Az agyunkkal gondolkodunk, ezáltal a gondolat körbeforog, gondolatok formájában. Ami gondolattá formálvá, gondolkodóvá tesz minket, ezáltal a gondolataink összekapcsolódnak, ez a tudatnak a tudatos és a tudatalatti része, mellyel üzenhetünk egymásnak gondolatainkon keresztül, vagyis álmainkon keresztül. Ez a 100%-ban pontos agynak a megfejtése. Hamarosan mondom a párkapcsolatról és szerelembesésről is a dolgokat, de előtte jöjjön még Enikőhöz egy vers, ha már a párkapcsolatról lett szó. Egy szerelmes vers. Mi az, hogy csak is azt írtam hozzá. És természetesen könyvlapra írtam ezt is, ki kellett tépni, mert nem volt üres papírom. De megérte, mert engem boldogabbá tett a versírás. És ezt is természetesen a pszichiátrián, a zárosztályon írtam. Vagyis már elmúlt éjfél, és mindig hozzád írok, járkálnak a többiek, ezért nem sírok. Egyetlen szó van eszemben, egyetlen szó van eszemben, az utolsó, szia, de szenvedőnek szenvedője vagyok, hiába vagyok Isten hívő, valamilyen szinten, fia. Én csak téged akarlak, senki mást, ez az, ami megfejtetetlen, ahogy csak beszéltél velem, kigyógyítottál, erre nincs tudomány. Csak nemünket írom latinul, munus et saxum, legyen most ez a vészó, de sokat akarok még írni hozzád, mert számomra Enikő az a legszebb szó. És hogy kigyógyított Enikő. Körülbelül, mert mivel alkoholista voltam, Enikő kigyógyított engem az alkoholfüggőségemből. Tudják mennyi idő alatt? Ezt nem mondom el senkinek videón keresztül, mert Enikőnek szeretném személyesen elmondani, ha sikerül találkoznom vele. Remélem, hogy sikerül, remélem, hogy nézze a videómat. Körülbelül olyan másfél perc alatt kigyógyított az alkoholfüggőségemből, vagyis körülbelül másfél perc alatt, vagyis alkoholista voltam, és Enikő hatására ő másfél perc alatt kigyógyított az alkoholizmusomból, és azóta nem fogyasztok alkoholt. Ezért ígyunk egy kis kecskeméti paradicsom italt. Mindjárt elfogy, mert olyan finom, hogy ez hihetetlen. Na, ezt mindenkinek ajánlom, mert ebben semmi evetős nincs, de olyan finom, hogy ez hihetetlen. Ja, és a versben volt egy rész, elnézést, na a param jó, hogy szét nem tört. Na most már üvegből iszok, mert koszos pohárból nem iszok. Na vagyis. Versből. Munus et saxum. Enikőt elneveztem latinul, munusnak. Azt jelenti ajándék. Magamat elneveztem saxumnak, ami azt jelenti, hogy kőszír, kőszikla. Péter névnek a jelentése kőszikla, ezért választottam magam nevének a saxumot. És mondtam valamelyik versemben, hogy csak egyetlen szó jár eszembe, hogy szia. Kettőször válláskeresési oktatáson vettem részt, másodikon lettem szerelmes, kb. Másfél perc alatt Enikővel, és
abban a másfél percben kigyógyított az alkoholizmusomból. Ez még tényleg számomra is megfejthetetlen. Ezt még én sem tudom megfejteni a tudatalattimmal. És akkor, hogy egyetlen szó jár eszembe, szia. Két álláskeresési oktatáson vettem részt, és akkor harmadjára ügyet kellett intéznem, és akkor találkoztam Enikővel, de nem mondtam meg neki, hogy félres asszony, mert ez nem helyes. Nem mondtam, a hülyeségeket beszélek. A szerelem okozza. A hülyeség beszédeket. Na mindegy. Na, az a lényeg, hogy a második álláskeresési oktatás után én még egyszer láttam, vagyis egyszer köszöntem Enikőnek, és ő úgy köszönt vissza, hogy szia. És ez olyan reggel 9 óra körül lehetett aznap. És én, hogy láthattam Enikőt, hogy mondta nekem ezt a szót, hogy szia, az a napom teljes boldogságban telt el. És akkor most jöjjön a párkapcsolat, szerelembeesés, szerelem összevonva, 100%-ban pontos, pszichológiai megfogalmazása. Amit szintén a zárt osztályon a pszichiátrán fejtettem meg. Volt időm fejtegetni, mert nekem nem volt időm pihenni, inkább fejtegettem a skizofréniát és egyéb dolgokat. Mert ha már az embernek működik a tudatalatti, akkor miért ne fejtegetne vele dolgokat? Na, mindegy. Szóval, következzék a 100%-ban pontos szerelembeesés, szerelem, párkapcsolat, pszichológiai megfogalmazása. Vagyis kezdem. Ez egy kérdés. A tudatunk irányítja az érzékszerveinket? Természetesen csak is a tudatunk irányítja az érzékszerveinket. A tudat egyenlő az ösztönnel? Természetesen nem. De ha az ösztönünk irányítja az érzékszerveinket, akkor a tudat miért nem egyenlő az ösztönünkkel? Természetesen, mert a tudat erősebb az ösztönnél. Az mit jelent, hogy a tudat erősebb az ösztönnél? A tudat azért erősebb az ösztönnél, mert a tudatunk átruházható másra, az ösztönünk viszont nem. De ha a tudatunk átruházható másra, akkor az azt jelenteni, hogy a tudatunkból elvész valami. Természetesen nem vészhet el belőle, de az új tudatelemek, amik bekerülnek, folyamatosan erősítik. És a végén, amit már elmondtam a skizofrénia megvezetésemnél, hogy a tudatunk egyenlővé válik az ösztönünkkel. Ez a szerelembeesés, a párkapcsolat, a szerelem 100%-ban pontos pszichológiai megfogalmazása, amit megfejtett a pszichiátrián, zárt osztályon
Illési Péter, paranoid skizofrén, aki egyszerre tudja a tudatát és a tudat alapját használni bármikor, és a tudattal bármi megfejthető. Na most rosszul mondtam, és a tudat alattival bármi megfejthető. Úgyhogy ezért innom kell egy kis paradicsomlevet. Hogy a mai adásunk 100%-os áttörő műsor volt. 100%-ban pontos áttörő műsor volt. Ezért következés DJ Szervinszky-től zene, és több megfejtés ma nem mondok, mert azt megfejteni, hogy mi az, hogy agy, szerintem ezt még senkinek nem sikerült megfejtenie. És az adásom ebből a két részből áll, az agyból, vagy a megfejtéséből, hogy mi az, hogy agy, és mi a szerelembenség, szerelem, párkapcsolat, 100%-ban pontos pszichológiai megfejtése. És most úgy döntöttem, hogy több témánk nem lesz, hanem mai adásunkban, ahogy mondom, 100%-ban pontos áttörő adásunk volt, hogy a mai adásidőnk is kiteljen, csak Szervinszkytől fogunk zenéket hallgatni, úgyhogy legyen ez az adás vége, ha esetleg valaki nem akarja tovább nézni, akkor ne nézzen, mert csak zenéket hallgatunk, de ha valaki tovább nézi, akkor nézze, mert Szervinszkynek remek zenéi vannak. És következőt, még elmegy cigarettát tölteni, DJ Szervinszkytől a Gates of Mind. Vagy ha ez már legyen az adás vége, de elmondom még egyszer az adás végén, ha megnézték önök műsoromat, mai adásomat, mostani adásomat, köszönöm szépen, tisztelt nézők, a viszontlátásra, és induljon a Gates of Mind, tisztelt DJ Szervinszky úrtól. És hogy sikerült megfejtenem, hogy mi az, hogy agy, amire szerintem senkinek nem sikerült megfejtenie, pár mondatban, így ahogy én. Szervinszky zenéire bulizni fogok, úgyhogy leveszem öltönyömet. Mondom, hogyha önöket további adásom nem érdekli, nyugodtan kapcsolják ki, csak zenék lesznek benne, meg ahogy én bulizok. Mert elmondtam mindent, amit mondani akartam, vagyis ez volt a világgyógyító projekt 100%-ban pontos áttörő adása, a műsort végigvezette, a megfejtéseket megoldotta Illési Péter, paranoid skizofrén, aki a tudat alapjával bármit meg tud fejteni. Szóval elmondom még egyszer, aki végignézte műsoromat, annak köszönöm szépen a viszont látásra, és most bulizom tisztelt DJ Szervinszky zenéjére, és esküszöm, ha valahogy sikerül eljutnom a bulijára, élőben találkozhassak vele, élőben hallgassam a mixeit, megyek. Úgyhogy induljon tovább folytatva Szervinszkytől a Gates of Mind.
Egészségükkel, paradicsomnél, nem gyönyörű ez a zene, emberek! Tisztelt nézők, nem gyönyörű ez a zene! Even motion sky! Mine! Even motion sky! Even motion sky! Day, nothing is the same. Even motion sky. Motion sky. It's another day. Nothing is the same.
The feelings leave me. I show you the best time, and I give you the feeling. My body is started. Sweet time to love. See I feel right down from the street. I will lose myself to forget my passion. To go without obsession. Fly together, float away. Find a place where everything is good. És befejezés, elnézést, kólától büfögni kell szénsavas. És végül befejezésképpen, hogyha már bulizok, akkor bulizok rendesen, alkoholmentes módon. Hallgassunk meg ismételten DJ Szerviszkitől egy zenét, amit én még nem hallottam. De szerintem csak is tökéletes lehet. A címe DJ Szerviszkitől a Ghetto Blaster. És szerintem csak is tökéletes zene lehet, mert DJ Szerviszki csak is tökéletes zenéket tud alkotni. Úgyhogy induljon DJ Szerviszki Ghetto Blaster. Ütőd erre! Szerviszki! Ütőd!
Hozok valamit. Aki szereti a kólát, egészségére, ez ott vagytok.
Szóval ez volt DJ Stervinskitől a Ghetto Buster. Stervinski, ez a zene ütős volt, átjött, esküszöm, amelyik bulidon tudok, csak ott lefej, csak legyek ott, hogy találkozhassak veled élőben, láthassalak, halljam élőben a mixeidet, és esetleg ajánlottam neked a hivatalos Facebook profilodon a videóimat, esetleg ha nézted, és tetszettek neked, küldök majd 2, ezt a mai adást, meg az előzőt, esetleg ha meg lehetne oldani egy autogramot, tudnál adni személyesen, mert te voltál egyetlen magyar DJ, aki engedélyezte a zenéit, de ez tökéletes. Tudod miért, DJ Stervinski úr? Mert te vagy Magyarország legnagyobb DJ-je, úgyhogy a zenéid tökéletesen passzolnak a videóimhoz, úgyhogy szeretnék tőled egy autogramot kérni CD-mre, eredeti CD-mre, nem kalózmásolat, szeretnénk kérni egy autogramot rá, úgyhogy esetleg megoldható valamelyik bulizon egy autogram írás, szervezzük már meg. Úgyhogy ennyi, mert te vagy tényleg Magyarország legnagyobb DJ-je, zeneszerzője. Szünet. Ez volt a világgyógyító projekt 100%-ban pontos áttörő adása, ahol Illési Péter, paranoid skizofrén megfejtette azt, hogy mi az, hogy agy, valamint a szerelembe esés. Szerelem és párkapcsolat 100%-ban pontos pszichológiai megfogalmazását. Mindezt én a tudatalattimmal tettem, és hogy már említettem önöknek, a tudatalattival bármi megfejthető. Ha végignézték adásomat, köszönöm szépen a viszont látásra!